köztudatában, a település lakóinak a gondolatvilágában úgy gondolom el kell mélyítenünk a múlt iránti tiszteletet, szeretetet. Ez lenne a legelső lépése részemről. Még egyszer köszönöm az együttműködést, és akkor hozzálátok. És tulajdonképpen nem én látok hozzá, hanem Marikát megkértem, Csebélánét, versmondókat, örökös versmondókat, hogy mondjon el egy verset ezzel kapcsolatban, és én amikor Marika elküldte nekem, hogy mi lenne, ha ez elhangozna, akkor én megörültem, mert a Donnal kapcsolatban van ebben a versben néhány olyan dolog, amit jó, hogyha helyre teszünk. Köszönöm, Marika. Antóni Sándor a Domkanyarnál. Elszálltak a könyörtelen hosszú évek, vele együtt mentek el az utolsó remények. Sokat emlegetett, átkozott Domkanyar, hol örök álmát alussza sok ifjú magyar. Domboldalán vagy folyó mentén vadvirágok nyilladoznak a kopjafa tövén. Magyar baka fekszik lent a hideg földben, csak didergő szélhoz hírt üzenetében. Sok ifjú gyermek és családos apa, ki a szeretteit többé nem láthatja. Mégis várja őt gyermek és feleség, kik csak félig érezték a család melegét. Megsárkult távoli levelet esténként olvassák, minden áldott sorát 100-szor megcsókolják. Megpakult fényképeket sorba nézik, könyvbe lábadt szemük, szívük újra vérzik. Legyen ez a halálkanyar örökké átkozott, mit sok százezer magyar vére áztatott. Távol a hazától, idegen földben, elvesztettük őket mindörökre, de emlékük szívünkben örökké él, míg magyar ember él a földtekén. Nagy árat fizettünk, holott semmi dolgunk. Az értelmetlen halált, mit örök gyászként hordunk. Emlékezzünk rájuk, és soha ne felejtsék, ifjú életüket derékba törték. Hajtsunk fejet némán, és gondoljunk rájuk, egy percnyi csendet, mit emlékükre szánunk. Nincs bosszúvágyunk, a szívünk nem akarja. Légy örökké gyászunk, árvák Domkanyarja. Mi van? Nem értem. Köszönöm szépen. Egyszerűbb így, és akkor túl magas is vagyok a képhez. És az egy perc? Igen, ebben a versben sok minden volt. Például az, ami néha kritikus leszek a mai nap folyamán, valamiért, nem tudom, ez az ország most valahogy erről a 80. évfordulóról, mintha elfelejkezett volna. Látni kisebb közösségeket, de kicsit úgy tűnik számomra, hogy voltak ettől jelentősebb megemlékezések is erről a nevezetes eseményről. Remélem, hogy nem a napi politika diktálja ezeket. Miért kell megemlékeznünk, és miért szólnak a harangok? Egy latin mondás, egy középkori harangon van a vivus voco mortus plango fulgurat hangó. Hívja az élőket, hívtunk mindenkit. Siratja a halottakat, és el fogjuk őket siratni. És a harmadik, hogy előzze, azért harangozunk, hogy előzze a vihart. Igen, rengeteg tanulsága van a doni katasztrófának. Nagyon sok családot érint, itt majd a utolsó diámon az előadásomon megmutatom, hogy a dolgok mai állása szerint 2023-ban hány családot érint, azt egészen biztosan most el tudom mondani, hogy 33-an estek el a Donnán. Rengeteg sebesült, rengeteg olyan ember, aki csak idézőjelben lelki sérülést szenvedett, de az egészen biztos, hogy az egész családot, vagy az egész közösséget szorosan érintette. Igen jelentős tanulságai vannak. Aki elfelejti a történelem tanulságait, mondják a régi görögök, az arra ítéltetik, hogy újra megismételje. És majd meglátjuk a tanulságokat. Ma már jobban lehet róla beszélni, a szocializmusban nem. Ezért van az, hogy az első világháborús
hősi halottaknak a neve, névsora mind a két borsod-nádasdi emlékművön majdnem tökéletes, olyan 95%-ban. Még mindig találok egy-két nevet, aki véletlenül lemaradt. De a második világháborús emlékműről döbbenetes, hogy hány név hiányzik. Kihalt a család, mire véget ért a szocializmus, és az 1990-es években a közemlékezet felvéste a neveket. Felvéste a neveket úgy, hogy van olyan ember, aki 3-szor van rajta a borsod-nádasdi hősi emlékművön. Más nevekkel. Tehát ezekről is talán egy pár szót tudunk ejteni. És igen, amikor nagy a baj, akkor szorul rá mindenki a leginkább a másik ember együttérzésére. Igenis, a Donkanyar és a doni események közösségi érzést erősítenek. Én a következőképpen dolgoztam föl, tárgyi emlékek vannak abból a múltból, egy párat elhoztam, egy váza, amelyre Gyula belevéste, hogy Máriának szeretettel, vagy Érsek Laci bácsi édesapjának, Petyi Laci bácsiról beszélünk, édesapjának, Érsek Lászlónak a lábszárvédője, de majd oda jutunk, körbeadom, van ott egy dögcédula, egy eredeti Donnál elesett katonának a dögcédulaja, az ki is lehet nyitni, vagy az a nagyon pici egy géppisztoly golyó, ami a legjobban kifejezi azt, hogy milyen körülmények közt harcoltak, rongyos ruhájú emberek vannak azon a alkotáson, és egy sisak, ami át van lőve. Nyitrai Alfréd sérült sisakja, Nyitrai Dezső boltost ismeri mindenki, az NT-nek a tulajdonosa volt, neki a fia sérült meg a nyári harcokban. Előzményekről egy pár szó. Hát ugye azt mondják, hogy a magyaroknak minden baj a Trianonban kezdődik. Az a baj, hogy Trianonnal nem nézett még szembe ez a haza. Andrásfalvi Bertalan, neves névrajzkutató kiválóan leírja, hogy Trianonért legalább ugyanannyira felelős a magyar uralkodó osztály, mint a románok, a szlovákok és a többiek. Mert hogy kiszolgáltatták a népüket másnak. A magyar uralkodó osztály lenézte a saját fajtáját. A paraszt az csak paraszt volt. Vagyis az egyik tanulság az, hogy összefogás nélkül, és akár ez még 2023-ra is jó lehet, összefogás nélkül ez az ország nem fog kikapaszkodni a bajaiból. Trianonra fogunk mindent. Igen, elveszítettük. Igen, az ország 2/3 elveszett, de ne felejtsük el, ha már órán elmondom, akkor itt is hangozzon el, hogy Trianonban, amikor elveszítettük Trianont, a lakosságnak csak 45%-a volt magyar. Amikor sokan kiteszik tényleg a Nagy Magyarország térképet, igen, az a határában magyar volt, de a valóságban csak 45%. És akkor mindent ez határozott meg innettől, 1920-tól. Revízió, vissza. Vagy mindent vissza, ami egy abszolút, nem is tudom, elnézést, hülyeség, azt a szót használom. Hát hogy gondoljuk azt, hogy ha velünk 1000 évig szívesen éltek népek, és kapnak egy lehetőséget arra, hogy maguk hazájában éljenek, hogy gondoljuk azt, hogy szívesen jönnek vissza? A másik revízió a részleges, vagyis legalább a magyar lakta területeket vissza. Ez viszont jogos. És a magyar lakta területek visszajöttek. 38-ban a felvidék, rengeteg nádasdi taposott a virágokon, amit alájuk szórtak a felvidéki magyar lányok. Többeknek itt a hozzátartozója is részt vett a bevonulásokon. Ha azt a 12 000 kilométert, amit visszaadtak 38-ban, sajnos Hitler, ki kell mondani, ha azt 1920-ban nekünk hagyják, akkor a szlovákokkal semmi dolgunk nem lenne. A lakosság 85%-a magyar volt. Etnikai határt húztak 38-ban. 39-ben fegyverrel visszafoglaltuk Kárpátalját. A lakosság 15%-a volt magyar. És hallani oktalanságokat, meg olvasni oktalanságokat, és sokan arról beszélnek, hogy amikor egy agresszor megtámad egy másikat 2022-ben, Oroszország Ukrajnát, akkor használjuk ki az alkalmat és szerezzük vissza Kárpátalját, ahol a legutolsó népszámlálás szerint 7% magyar lakos volt, 150 000 ember, akiből átmenekült legalább 100 000. Tehát ezek a napi üzenetek. 1940 Észak-Erdély, Székelyföld, 41 délvidék, ott már harcolni kellett, és bizony Teleki Pál megölte magát, mert nem akart részt venni a hullarablásban. Mert tudta jól, hogy ha elkötelezzük magunkat a hitleri Németország mellett, elpusztulhat a haza. És
az események elkezdődtek. 39-ben Hitler megtámadta Lengyelországot. Gyönyörű példa volt, hogy a lengyeleknek menedéket nyújtottunk. Hangonyban laktak a lengyelek, Nádasdon vonultak keresztül. Igen közeli kapcsolódásunk van, akár egy külön előadás témája lehet. A németek 1941 nyarán megtámadták a Szovjetuniót, és nyomatékosan mondjuk, nem kérték, hogy menjünk oda. A diplomáciai iratok világosan szólnak, hogy üzentek, nem kellettek magyarok. Sőt, Sztálin sem akarta, hogy megtámadjuk őket. 41. március 15-ére visszakaptuk az 1849-ben elvett honvéd zászlókat ajándékba. Nem akarta senki, hogy oda menjünk. Csak az uralkodó osztály. Az az uralkodó osztály, aki most eléggé piadesztára van emlegetve, ez a Horthy Miklós féle Magyarország. Aki ki fogja küldeni a mi rokonainkat a Donhoz. És még egy nagyon fontos dolog. Bencék tudják, mert én ezt minden nap elmondom. A második világháborúban mi üzentünk Magyarország hadat az USA-nak is, meg a Szovjetuniónak is. Tehát ez az erőnknek az abszolút figyelembe nem vétele, és a haza hosszú távú érdekeinek abszolút semmibe vétele, ez bizony sajnos úgy tűnik magyar szokás. És az utolsó, 1941. novemberében megállították a németeket Moszkvánál, na akkor már 42. januárban jött a német követelés, mégis gyertek. És 42. januárban egy piaci alkudozás kezdődött el, hát adunk katonát. Miért adunk? Mert visszakaptuk 38-tól 41-ig az elvesztett területek egy részét, és azt mondta Hitler, hogy aki ebédelni akar, annak részt kell venni a főzésben is. Szó szerint így mondta. Az elvesztett területek motiválták azt, hogy felállította Magyarország egy kemény piaci alkudozás után a második magyar hadsereget, és 210 000 embert kiküldtünk egy másik országba. Vitéz Nagybaconnyi Nagy Vilmos honvédelmi miniszter, akiről még Horthy Miklós is azt mondta, hogy ember volt az embertelenségben. A honvédelmi miniszterünk mondta 38-ban, kis államok nem merészkedjenek oda, ahol a nagyhatalmak verekszenek. Ha Németország háborút kezd, abból világháború lehet. Magyarországnak ebben részt vennie nem szabad, esetleges vesztett háború a teljes megsemmisüléssel járna. Ez az ország egyik vezetője. Mégis 1942 tavaszán felállítottuk a második magyar hadsereget. Létszám 207-210 000 ember. Összetétel. A magyar kormány szándékosan úgy állította össze, hogy a legértékesebb katonáink itthon maradjanak, mert mire készült Horthy? Hogy a románokkal majd lejátszuk Erdélyt a háború végén. Hogy a szlovákokkal majd lejátszuk a felvidéket. Már megint a revízió. És egy szomorúan kell mondani, katonai értelemben egy nem túl izmos sereget küldtünk. És az a nem túl izmos seregből a 20% volt, minden 5. volt csak sorállományú, aki éppen akkor katona, vagyis ért mindenhez. 20% volt nemzetiségi, román, szlovák, ruszin. Hát hogy fog az a román harcolni a magyar hadseregben a Szovjetunióban? Értünk. Mit várunk tőle? 10% munkás század. 90%-uk zsidó. Szándékosan úgy állították össze a zsidó munkaszolgálatos századokat, hogy a pesti zsidóság krémje bekerüljön. Hogy igaz legyen az, amit az egyik századparancsnok mondott, hogy én hazahozom a zsidókat aktatáskával, a listájukat. Mert ott kell meghalniuk. Kik voltak ott? Bankárok. Bizonyára voltak nagyon gonosz tőkések, mert a tőkés rendszerben benne van ez a dolog, de például ott volt Pecseor Attila, olimpiai bajnok vívó, akit leöntöttek hideg vízzel, és úgy fagyasztották rá a vizet, és úgy fagyasztottak meg a keretlegények. Vagy ott volt Rejtő Jenő, aki szintén a Donnál halt meg. És akkor kicsit furcsán érzem magam, amikor beszélgettünk, hogy a nagyapám is ott volt a Donnál, és akkor azt mondja nekem a múzeumban egy látogató, hogy igen ám, de az enyém szedte előtte puszta kézzel az aknákat, mert én meg zsidó vagyok. Sok mindent beszélnünk kell még. Ja, és munkásszázad. Büntettél
célzattal kommunisták és szocdemek voltak. Egy helyit mondok, mert nádasdi zsidók nem voltak ott. Bece Lajos, ismerős a név. Bece Lajos bácsi apukája a somsályi bányában sztrájkot szervezett. 1 hét múlva a menetszázadba találta magát. Vagyis úgy állították össze, hogy megszabaduljanak az országnak azon részétől, aki kényelmetlen volt a gazdagéknak. És 50%-a ennek a hadseregnek tartalékos. Én is az vagyok, tartalékos főhadnagy. Vagyis, ahogy tanultam, kaptam rangokat. Például, ha most mennénk a Domba, akkor nekem kéne menni. Mert hogy a tiszteknek csak a 30% volt hivatásos, akinek ez a szakmája. A többi ki volt? Hát ez. Kónya Lajos tanító hadnagy mondta. Kórházban, csapatnál, mindenütt már meg se kell kérdeznünk egymást, csupa tanító. Akikre otthon is viszonylag a legnagyobb terheket rakja az élet, és akit felülről senki sem becsül meg magyar földön, de ismerős mondatok ezek valahonnan, és szégyenli valóan rosszul fizet meg az állam, 1942-ben vagyunk, itt, ahol nem reprezentálni kell az egyenruhával, ahol a játék nem babra megy, az alsó tisztikar gerince ő a tanító. Hol vannak most a tényleges tisztek és a polgári zsírosabb állások gyakran nagyhangú népe? A hadsereg parasztokból és tanítókból áll. Gyári munkás kevesebb volt kint. Például a Borsod-Nádasdi Nemzetgyár hadívzen volt. Sokkal kevesebben haltak meg, mert szükség volt rá, hogy sisakokat és egyebeket gyártsanak. Ez egy nagyon tanulságos egy mondat. Bocsánat, nem mondat. Jaj, hogy nádasdi tanítók? Igen. Kezdjük. Bóna Antal, falusi tanító. Vicegett, aki még emlékszik rá. Miért vicegett? Mert 41-ben kivitték még a gyors hadtesttel, a biciklis hadtesttel. És úgy megsérült, hogy nem bírt lábra állni. Itt tanított a kis Tonatrendben. Szabó Elemér, lemezgyári igazgató. Arlói Kántor tanító. Donkanyar. Erdősi Ferenc, színjátszó. Gyártelepi tanító. Donkanyar. És sorolhatnánk az összes. És hát majd lesz itt egy hősi halott. A legelső nádasdi Bányai Brada László főhadnagy tanító. Úgyhogy persze elfogult vagyok a szakmámmal, Marika, elfogultak vagyunk, de ez annyira visszaköszön most itt az előadásomról való készülésnél. Így nézett ki a második magyar hadsereg, 3 hadteste volt, egy szombathelyi, egy pécsi és egy miskolci. Na innentől vagyunk mi érintettek. A miskolci hadtestnek volt 3 könnyű hadosztálya, 19, 20 és 23-as. Minket a 19-es hadosztály érint, ahol ott van a 13-as miskolci gyalogezred első zászlaja Rozsnyó, több nádasdi, második zászlója Miskolc, és a legkeményebb, a Pokol-Pokla, harmadik zászló egy Tornalja. Na ott halt meg a legtöbb nádasdi. Abban a alakulatban. 20-as egri könnyű hadosztály. Ott a 14-es gyalogezredben lesz sok borsabb nádasdi, illetve a 23-as Kassaiban pedig a 21-es gyalogezred. Itt majd lesz egy szép történetem ezzel kapcsolatban. Hát itt a bizonyíték. Odáig mentünk el, és honnan indultunk? Ott van egy kiírás, hogy Ukrajne. És előtte van egy ilyen kis elevánt, ormányszerű kitüremkedés. Na onnan mentünk amoda. A kérdés az, mit kerestek magyar katonák 2000 kilométerre a hazájuktól? Ez fontos. Hívta a haza, és mentek. Ha hív minket a haza, el kell menni. Ezek az emberek kötelességet tanultak, a paraszt, a munkás, a gyári tanító, a gyógyszerész, ezek megtanulták azt, hogy ha a haza hív, megyünk. Csak a haza, nem a haza akkori vezetői becsapták, csúnyán becsapták, és feláldozták őket. Tehát, amikor a köztársasági elnökasszonynak most olvasom a nekrológiát pár nappal ezelőtt, nem szabad felmentenünk a horthy rendszert. Nem szabad felmenteni, mert az, hogy ott annyi ember meghalt, annak döntően Horthy Miklós a tettese. Mindenki ismeri azt a nevet, hogy Hoffi Géza. És ugye egy ilyen műsorban nem illik emlegetni egy humoristát, de mégis megteszem. 94-ben volt egy műsor a Hoffinak,
kiállt a tömeg elé, és azt mondta, hogy újra temettük Horthy Miklóst. Megérdemli, nyugodjon hazai földben. Sokan voltak. Szép temetés volt. Nagyon sokan voltak. Többen is lettek volna, hogyha a Doniak itthon lettek volna. És az olyan nagyon hort is. Ezért meséltem el. Kiutazás. 1942. április-május. Jól látható Eger dobótér. Az egri 14-es gyalogezredet látjuk. Büszkén a város búcsúztatja a fiait, mennek hazát védeni. Keresztes hadjáratra a bolsevik rém ellen. Zenével megyünk a harctérre. Marhavagonba utaznak, Répászki József tüzérségi zászlós, Tolnai tüzérezred. Ja igen, minden egyes fotó a Borsod-Nádasdy Múzeumban van, és Nádasdy. Tehát itt nem mentettem mást. Ez a miénk. Miskolc. Miskolci 13-as gyalogezred búcsúztatása. Boldog főispán, de ismerős ez a név valahonnan. Boldog főispán, cigivel a kezében, úgynevezett babmérővel díszített főtisztek, boldog lakosság, még a pap is ott van. Nagyon-nagyon fontos, lelki támaszt kell nyújtani a katonáknak, erről még majd beszélünk, és boldog mindenki, apácák. Felrakják a civil járműveket is a vagonokra, ez a Gömöri pályaudvar Miskolcon. A tisztek Pullman kocsiban utaznak a Donhoz, kényelmes, sok több fotó készült, borotválkozgatnak, eszegetnek, iszogatnak, kirándulunk egyet, gondolták. A katonák, a közkatonák marhavagonokban utaznak. A baloldali embernek kérem megjegyezni az arcát, nem sokára megmutatom újra, csak épp egy koporsóba fog feküdni. Mika József ezredes, a egri 14-es gyalogezrednek a parancsnoka. A következő kép majd, amit mutatok róla, az már a temetése. Virágesőben utaznak, mert a hozzátartozók elengedik őket a haza védelmére. Utaznak, szinte kirándulás színvonalú, Borsod-Nádasdy kép. A vonat tetején kiülnek, napozgatnak, semmi. Támadás, a németek már megtisztították előttük a terepet. Csak ám körülbelül 1000-1500 km után le kell a vonatról szállni, és körülbelül 500 kilométert gyalogolni a Donhoz. Mivel? A magyar hadsereg szuperül felfegyverzett, lovaskocsival. Rengeteg fogatolt tüzér lesz a nádasdi halottak között. Az más téma, hogy van különböző teherautóink is, és nagyon jól lehet látni, egy pici sávon vezet be a Donhoz az út. Miért? Mocsár. Aknamező. Aki letér, felrobban. Ezt hívják, ezt a sarat, akkori kifejezéssel Sztálinbetonnak. A Sztálinbeton az a mostani háborúban, az orosz-ukránban is játszik egyébként. Gyalogosan vonulnak, a lovaknak jelentős része már elpusztul, mire kiérnek. Ez a 20. század háborúja? Ez, magyar módra. Közben megállnak, ellátás nincs, és aki járt Szovjetunióba, Oroszországban, jártam 6 hétig, és ugye csak Moszkváig 2,5 napig megy a vonat, úgyhogy egy város van közte. Vége láthatatlan síkság. Vonulnak, leszegett fejjel, por, sár, nem is támadják őket, vonulnak az előre nyomuló németek után, és várják, hogy mikor kerülnek sorra. És eligazítják őket balra, Sztariyoszkol és Voronyezs. Ez már a Donkanyar irányába kell kanyarodnunk. És itt a végállomás. Ez egy nagyon érdekes dolog, mert azt mutatja, hogy a bal oldala a Donnak síkság. Az az oroszok kezén maradt. Jobb oldala dombság, a miénk. Vagyis előnyösebb helyzetben vagyunk. Csak ám az oroszoknak volt 3 hídfője a mi oldalunkon. Uriv Sztorozsevoje, nagyon sok nádasdi meghal, Korotoljak és a Csúcsia Perejesei hídfő, a legtöbb nádasdi ott fog meghalni. Felvonulunk, ez Szagúny falu. Hány embernek van nádasdinak ráírva a halott értesítőire, hogy eltűnt Szagúnynál. Ez Szagúny falu, felvonulunk, a vége láthatatlan síkságnál megérkeztünk a Donhoz. Annyira megtetszik a templom a nádasdi fotósnak, hogy felmegy és a tájat lefotózza. Ezek publikálatlan képek, ezeket most tetszenek először látni, vagy látjátok ti is, gyerekek. És akkor van 3 hídfőcsata. Itt már meg kell mutatni. 1942. augusztus és szeptemberben 4 olyan csata volt, a lényege micsoda,
ki akarjuk szorítani a mi oldalunkról a Don túlsó partjára ezt a 3 úgynevezett hídfőt. Uric, Sztorozseboje, Korotoljak és Csúcsje. Mind a 3-nál halnak meg Borsod-Nádasdiak. Ez a csúcsjai hídfő. És nem egy domkanyar van. Ez nagyon fontos tévhit. Több domkanyar van. Ez a legalsó, nagyon jól lehet látni, hogy egy hatalmas kanyar van benne, ez Répászky József tüzérségi megfigyelőnek az eredeti térképe, és kérem, nézzünk csak ide. Eredeti rajza. Ül a dombon a rádiójával, a teodolita felderítői műszerrel, beírja a Don folyónak a nevét, a túloldalon pedig az erdőben ott vannak az orosz tankok. Majd át fognak jönni. Hogyan? Beszélgettük most az ABC-be egyik reggel, hogy Varró Kálmán bácsi, jól emlékszem? Mesélted, hogy hát én is így tudom, hogy az oroszok a víz alatt építettek hidat. Mert olyan volt a technika. És egy 30 centire a víz alatt volt a híd, és azon fognak majd átjönni. Ez Répászky tüzérségi megfigyelőnek a felderítői tájrajza. És akkor a hídfőcsatából nyilvánvaló, hogy harci műveletekről kevés fotó maradt meg, de egy árulkodó kép az egriektől. A hátsó katonát nézzük már meg. Annak a kezében egy orosz géppisztoly van. Vagyis jutott-e elegendő magyar géppisztoly a magyar katonának? Zsákmányolni kellett, hogy legyen géppisztoly. A másik ilyen kis szuronyos puskával, mint az első világháborúban. Vagyis, bár a legjobb, ezt ki kell mondani, Horthyék a legjobb eszközöket és fegyvereket adták, de ez a legjobb eszköz fényévekre volt a németektől, meg az oroszoktól. Úgy kellett szerezni. És harcolnak. Házról házra. És szereznek kitüntetéseket. Gyárfás József. Őről még majd mutatok egy képet, amikor az ágyán fekszik levágott lábakkal. Mert elfagyott a lába. Ő a doni hídfőcsatáknál nyáron még dandárparancsnoki dicséretben is részesült. Most kaptam pár napja Melik Tamástól, az unokától a dokumentumot. Vagy egy korabeli újság. Vérbe folytják az oroszok támadását a borsodi és nógrádi honvédek, és alul Margit-szigeten a muszkák ellen megvan. Oda van írva Érsek Dezső. Megjelentünk még az újságban is, hogy milyen hősiesen harcolt a Nádasdy. Majd meglátjuk, hogy mindjárt egy Érsek Dezsőnek mi lett a sorsa. És Kónya tanító mit ír ezekről a harcokról? Az ember ül a telefonnál, hallja, hogy a tüzéreknek nincs lőszerük, és nem is kapnak, hogy a Donpartján rengeteg a sebesült, és az embereknek nincs lőszere és kézigránátja. Hújjon a parasztja, mondja egy magasrangú tiszt, később megtört édes népen kiáltott az okogva, mert lassan mindenki megtörik, ki előbb, ki utóbb. Úgy érezzük magunkat, mint akiket már eltemetett az ország. Odahaza kávéházi hősök öklözik az asztalt, majd ők megmutatják az oroszoknak. Ezek borzasztó szavak. Mondjuk a hitelességét azt mutatja, hogy ő ott volt. Ő tudja. Nézzük a hídfőcsaták Borsod-Nádasdy áldozatait. Bányai Brada László, gyártelepi tanító. Az a rózsaszín, az a halotti azonosító kártya. Ha valaki meghalt, nyáron még volt idő felírni, hogy halt meg. Bányai tanító mellövést kapott. Még azt is tudjuk, hogy. Itt alul egy kis címke, a telepi egyik gyereknek a könyvében találtam. Bányai László szeretett tanító úrunk, tartalékos főhadnagy, 42. augusztus 10-én lemaradt a képről, meghalt. Mert hogy mi történt? Tudjuk a pontos történetet, nagyon ritka. Bányai tanító harcolt a Donnál, tanító főhadnagy, és átkiabáltak neki a szemközti lövészárokból, hogy magyar testvér, segíts megsebesülten. És ez az ember felállt menni segíteni. Csak oroszok voltak. Ő így halt meg. Kapott egy szép kitüntetést, és ott van egy szürke tábla. Az oroszok megengedték, hogy a Donnál legyen egy nagy temetőnk, ő rá van írva. Majd erről a temetőről is beszélünk. Ott pedig a fehér kabátos ő, és milyen szép szimbolikus fotó, amit Nyitrai Magdinétől kaptam. Mert azelőtt a hősi emlékmű előtt áll, amire már rá van vésve a neve. Ez egy nagyon szép kép. Bozanagy Antal. Bozanagy Antal nagyon jól lőtt.
Isten nyugosztalja Gelle Janit, egy olyan 1,5 hónapja kaptam tőle, vagy 2 hónapja a képet. Mindig mondtam neki, amikor mentem a Beretkába, hogy Jani, kéne Boza Nagy Antalról kép, mert csinálom az előadást, nincs róla. Azt, hogy nagyanyámnál a képek között van, és hála jó Istennek még volt rá módja ide adni nekem. Boza Nagy Antal, ezüst vitézségi érem, halála, fejlődés. És ami borzasztó, az sárga cinke, holttestét nem tudjuk eltemetni, mert ellenség kezén maradt. Boza Nagy Antalnak nincs meg a sírja. A harmadik Cseh Kálmán, a telepi templomnak a kőművese, Budaberkében lakott, az a jobboldali levél a nővéréhez jött, Bakos Jánosné, nem hiszem, hogy rokon, de lehet nektek. Bakos Jánosnénak jött, hogy kézbesíthetetlen a Cseh Kálmánnak írt levél, mert nem hősi halált halt, nem fogságba esett, eltűnt. A harc közben eltűnt. Erről Zöldséges Gyuszi bácsi, vagy hogy használtuk? Gyuszi bácsi mesélt, Isten nyugosztalja őt is nekem erről, hogy az ő testvéréket is elfogták az oroszok egy kukoricásba, és legépuskázták. Ő eltűnt. A baloldali levélben pedig az van írva, hogy 38, 39, 40, 41, nem tudok dolgozni. Éhen fog a családom halni, mentessetek fel, mert különben éhen halunk. Mindig ugyanazok vonultak. Ipacs Barcsik György. Ipacs Györgynek egy bronzvitézségi érmet látunk, és azt, hogy haslövéssel halt hősi halált, és jobb oldal pedig a településnek az előjáróságának küldött levél, hogy értesítsék már a feleségét, hogy meghalt. Gránátsérülés következtében. Érdekességképp szeretném mondani, hogy az ilyen halotti értesítőket mindig a pap vitte ki, tehát nem a postás vitte ki, a pap, hogy egyúttal nyújtsa a lelki vigaszt a családnak. Kormos Géza, ő balatoni illetőségű, és neki a halotti azonosítójának megvan a belseje. Súlyos sérüléssel hátra van küldve 42. szeptember 29-én, haslövést kapott, és meghalt. Borsodnádosi lakos volt, de a apai ágon balatoni. Terejes Sajánál, Jekatyerinovkánál temették el. Na és egy nagyon izgalmas Sesták Gyula telepi, és ott valami érdekesség van. Azt tudjuk róla, a magyarok szerint, a magyar adatok szerint 1942. augusztus 9-én eltűnt a harcban, de az oroszok voltak olyan nagyvonalúak az utolsó években, hogy megadták azoknak a listáját, akiket elfogtak. És ott van egy Uchetnaja Kartocska, aki tud oroszul, és itt azért tanultak sokan, jobb sarokba. Az Uchetnaja Kartocska az a fogságba esésének a dokumentuma, ami arról árulkodik a bal oldalt lent, hogy fogságba esett 10-én, augusztusban, és meghalt november 10-én. Még 3 hónapig élt. Valószínűleg betegség vagy sebesülés következtében meghalt a Tjernikovi hadifogolytáborban. És akkor 6 nádasdíról biztosan tudjuk, hogy nyáron halt meg. Mert itt ugye a Don kapcsán mindig arról beszélünk, hogy hómező, meg -40 fok, stb. Itt már nyáron is haltak meg. 42. szeptembertől 43. januárig volt a hadműveleti szünet, és minden katonának a legnagyobb vágya az volt, hogy levelet kapjon. Én őrzök itt a múzeumban szembe vagy 600 darabot. Biztos, hogy vannak még kint ilyen levelek. Rózsaszín ment itthonról, zöld jött haza, és volt egy fehér színű is, majd mindjárt megmutatom. Mi van? Mindig cenzúrázták. Meg lehetett írni, hogy mi történt? Nem. Meg lehetett írni, hogy mit csináltak? Nem. Törődés. És megláttalak, Gyuszi. Nekem mindig az a mondat jut ilyenkor eszembe, a tanítványaimnak is ezt szoktam mondani, amit nagyapád írt haza anyudnak, hogy kislányom, nem baj, hogy nincs könyved. Emlékszel? Nem baj, hogy nincs még meg a könyved, hogyha hazajövök a Dontól, majd megveszem. Tehát törődtek az itthoniakkal, hazagondoltak, szerettek volna itthon lenni, de azért van beletörődés, olvassuk a nádasdiak levelébe, hogy kedves feleségem, csak egy kis savanyított ugorkát küldjél már meg szalonnát. Mert erről fogunk beszélni, hogy az ellátás bizony nehéz volt.
És akkor így örültek a leveleknek. Ezek nem propaganda felvételek, ezek katonák készítették a társaikról, ott szortírozzák a leveleket, mindig postaszám volt. Pontosan meg tudom mondani, hogy hol szolgált az a nádasdi katona, akinek a postaszámát megkapom. Ez volt a fehér levél. Ezen a levelezőlapon más nem szabad közölni. Egészséges vagyok, és jól érzem magam. Ennyi. A másik pedig, na hát tessék csak oda nézni. A rózsaszínben nádasról a zöld jött vissza. És mik a címszavak? A magyar élet ára a szovjet halála. Magyarország jövője és békessége és felvirágzása a szovjet-oroszországi harcmezőkön dől le. Biztatják a harcosokat. De azt nem véletlenül emeltem ki. Inkább Ukrajnában, mint magyar földön dúljon a harc. Tehát gyakorlatilag bíztatták arra, hogy vaduljanak el. Eléggé megvolt minden alkalom arra, hogy elvaduljanak, de még a propaganda is emellett szólt. Érsek Dezső, akiről már beszéltünk, egy levele, tehát néha érkezett levél is, itt van, hogy cenzúrázták, lehet, hogy még ismerős is a név. És egy nagyon izgalmas levél, Perci küldte, meg is mondom, hogy ki, Érsek Bertalan. Ő később a szocializmusban magas rangú tiszt lesz. Kedves Károly bátyám, mindenkit szeretettel üdvözlök, a Don partjáról valahol Oroszországban, ő már megírja december 9-én 42-ben a karácsonyi üdvözletet. A Doni áttörésnél fogságba fog kerülni, és megy harcolni a németek ellen, majd ezt mindjárt megmutatom. Baratko József, Gedeon János, ezek gyártelepiek voltak. Üdvözletünket küldjük a hatalmas orosz földről, el tudjuk képzelni, hogy mennyire fáj, hogy nem kaptátok meg a behívót. Tehát még a humorra is volt alkalom, ezek cserkészek, mozgótáborról beszélnek, mind a kettő ott fog elesni. És a legszebb Borsod-Nádasdy levél a II. Világháborúból. Idézem szó szerint, ez az Érsek Zsolt hitoktató nagyapjának a testvére, Érsek Gyula. Kedves Feri bácsi, ezt tudom fejből, amióta eljöttem Magyarországról, nincs az az óra, hogy lélekbe otthon ne volnék. Mert ilyenkor tudja az ember értékelni, hogy otthonával mit veszített, mert hogy mi a különbség Szovjet és Magyarország között, az csak azt tudja, aki itt járt. És később írja, hogy majd mesélek mennyi mindent, ő túlélte egyébként. Megpróbáltatások, rettenetes higiénis viszonyok voltak. Elkapta majdnem mindenki az ukránka nevű betegséget, magas láz, hasmenés, hányás, gyengülés, malária. Akik a Pripyat mocsáron mentek keresztül, évekig viselték a malária következményeit, rengeteg egér, légy, hernyóinvázió volt, vérmérgezés, mert hogy nagyon gyenge volt az orvosi ellátásuk, és hát szemgyulladást egy idő után már saját maguknak is csináltak. Lekaparták a barakkokról a messzet, és belekenték a szemükbe, egyszerű okokból haza szerettek volna jönni. Érezték, hogy ez egy vágóhíd. Volt 1000 pengős és 100 pengős sebesülés. Az 1000 pengős sebesülés a te nagyapád volt, Évike. Vámos József. Vámos József a nyári harcok során, én így tudom, hogy behúzódott egy lövészárokba, de így volt a keze. És egy orosz gránát becsapott a lövészárok szélére, és levitte az ujjait. Én tanítottam ebben az iskolában már a 90-es években, és mindig, amikor jött az ebédér a konyhába, én még mindig emlékszem rá, hogy így tartotta az egyiket, és hozta a másikba az ételhordót. Ő túlélte. Azért tudta túlélni, mert innentől alkalmatlan volt harcolni. Ez volt a te nagyapád. 100 pengős. Pici sérülés. A németek hazahozták repülőgéppel a kórházba a sebesültjeiket, a magyarok ott gyógyították idézőjelben. Rögtön menni kellett vissza. Rengeteg volt a pszichés megterhelés, sok haláleset. Nagyon megviselte a lovaiknak a pusztulása, különösen a parasztgazdákat. Nem bírták idegileg kezelni. És a legszomorúbb a barátom halála. Hogyan azonosít? És akkor ezt elindítom itt most. Itt egy halotti azonosító, eredeti, Bence, gyere. Ha kinyitjuk, Erdély Jánost látjuk benne, Erdély Gábor bácsira mindenki emlékszik, neki a testvére a Donnál esett el. Egyszer egy szabadságra hazahozta a dögcéduláját, ami a nyakába lógott, és itthon maradt. Gábor bácsitól kaptam. Kinyithatjátok nyugodtan, és így mehet körbe.
itt ez azt hiszem, hogy világos, és akkor egy-két egri gyalogezredbeli harc, hát ez a férfi, ez ugye válsérülés szenvedett. Hát ez nem szép kép. Lábamputációt látunk. Ez a Megjártam a Donkanyar című könyvből, ahol ez nem nádasdi, de akár nádasdiakról is csinálhattak. Van ez a nyári harc, vannak kicsik is. Hát ők nem rázza a fejét, úgyhogy ő már tudja kezelni. És ismerős ez az arc, aki a jobb oldaliban van. Ez a Mikke József ezredes, az egri 14-es gyalogezred parancsnoka. Egy kis autócskával menegetett a német felettesével a Don partján, az oroszok kiszúrták a túloldalról, vadásztak a csillagokra, sokkal jobb fegyvereik voltak, mesterlövészpuskák, és egy aknát oda küldtek. Mikke József már a nyári harcokban meghalt. És nagyon gyakran ugye mosóteknőből készült, mert akkor még voltak sírok. Őket még szépen eltemették, templomok, iskolákhoz, de azért jegyezünk meg valamit. A háború végén Sztálin utasítására minden sírt beszántottak. Ez fontos. Majd mindjárt visszatérek, hogy miért. Eredeti nádasdi fotó, Széphegyölgy főhadnagynak már a múzeumban Tolnáról, Szexádról volt a leszármazottaik, mert nem tudtak róla, hogy mi van vele. Még neki jutott fejfa, hát nem egy nagyon szép, de neki még jutott. Mindennapi élet. Nagyon igényelték a egyház, tehát a hitéletet. Ki tud a legtöbbet segíteni egy ilyen helyzetben? Ezt mindenki tudja. Isten mindig megtalálja mindenki, amikor nagy a baj. Még az is, aki korábban nem. Majd mindjárt mutatok egy képet, ahol a egriek papja keresztel orosz kisgyerekeket, akik nem voltak megkeresztelve Sztálin alatt, mert megölték a papokat Sztálin idején. Sztálin brikettel fűtöttünk. Elmondja, mi az? Szárított tehéntrágya. Tehát mindjárt mutatok egy-két orosz házat, ahol be voltak szállásolva. Rokonszenv, ellenszenv, egyaránt megjelent szerelem is. Ennek több jele van. Tehát amikor megjelennek magyar könyvek, igen, voltak olyan magyar katonák, és itt most nem a nádasdiakat taglalom, hogy róluk egy szót sem ejtek ezen vonatkozásban, pedig van egy-két információm, többen visszaéltek a lakosság szenvedésével. De olyat azért a többségük együtt érzett. Például arattak az oroszoknak. Van egy csomó képem nádasdiakról, hogy csépelik a búzát, mert parasztemberek is. Hát beérett, akkor csináljuk. Nem itthon vagyunk, de akkor ott. Élelmezés. Hát az volt az egyesség, hogy a németek fognak ellátni minket. Kaptunk is Hitler szalonnát. Elmondja, mi az? A gyümölcsíz. Az ilyen vastag gyümölcsíz. Hát a magyar gyomornak a szalonna. Hát ez minden levélben ott vagy. Kedves feleségem, szalonnát, kolbász, de inkább szalonnát. Egy kicsi pálinkát gyomorerősítnek. Az a tipikus magyar igények nem tudott megfelelni. Néha bőség volt, de volt olyan a Don partján, hogy éhen halt a magyar katona a gödörben. Ezt tudjuk biztosan. Hát volt, aki ez nem jutott ki az ennivaló. Szórakoztak is, Kisbanyi is kiutazott hozzájuk, rádióval is érintkeztek egymásra, több nádasdi üzent haza, hogy jól vagyok, ne aggódjatok, azt nem lehetett megírni, hogy baj van, féljetek. Itt van az a nagyon szép kép. A magyar pap kereszteli az orosz kisgyereket. Sztálin ugye több mint 10 000 templomot robbantatott fel. Nem volt igény a vallásra nekik, mert az orosz ember nagyon vallásos, csak nem volt lehetőség. Na és ilyen körülmények között. Hány nádasdi levélben olvasom, ez a szovjet paradicsom, gúnyosan. Hát mi magyarok. Ez kicsit olyan, mint amikor bejönnek, mert ez is egy külön téma, bejönnek 44. december 21-én ide Nádasra az oroszok, bemennek a faragótelep egy házába, szétnéz, annyit ordított az orosz katona, hogy burzsúly, és belelőtt a falba. Hát neki egy egyszerű munkásnak a lakása is luxus volt. Mert hogy együtt éltek a házi állatokkal, nagyon szerencsétlen ez a nép, és pont ezért tragikus, ami most történik. Ráadásul most a saját testvér bánt. Ezért drámai és tragikus. Az a rész, ahol Sztálin éhen halasztott 6 millió ukránt a 30-as években, mert elvette még a vetőmagokat, pont az szenved most is, meg a Don idején is. Tehát valahogy a világ egyik legrosszabb helye. Fogságba is estek sokan, még a Doni áttöréselt egy nappal is átszökött egy hadnagy.
mert azt hitte, hogy itt jobb. Karádi Katalin énekelte, hogy valahol Oroszországban az itthoniak elérzékenyültek, hogy jaj, de sajnáljuk őket, de senki nem tudta, hogy milyen pokolban vannak. És hazudott a média. Átkeltünk, elfoglaltuk, megsemmisítettük. Hát a média már csak ilyen. Torzít. És nézzük csak, mi van a magyar katonának a vállán? Orosz PPS géppisztoly. Rabolt géppisztoly, mert nincs sajátja. Álcázzák magukat. Derékig érő gödröt tudnak csak ásni. Ez tragikus lesz a téli áttörésnél. Készítik az állásokat. Lapulnak. Elalszanak az állásukba. Ez az egyik legjobb kép. Levelet írnak haza. És karácsonykor a legrosszabb. Amikor a családnál kéne lenni, és hát ennek a legszebb példája a Gyuszi nagyapjának a levele, amit hazaírt a családnak karácsonyra, 42 karácsonyán, és annak tudatában, hogy 42. január 17-én Kisgergely Ágoston eltűnt Nyikorajevkánál. Hátország nagyon szépen próbált helytállni. Nádasdon a leventék építettek egy házat egy Doninak. Nem tudom, hogy melyik ez a ház, lehet, hogy egyszer kiderül. Bár már jegyrendszer volt, mindent jegyre adtak, nagyon sokat dolgoztak értük, nem mennék bele, mert elcsacsogtam nagyon sok időt. Nem baj. Az itthoniak, bocsánat, volt bajtási szolgálat Nádasdon is. Kérem megnézni a címzést, és fehér a levél. Majd mindjárt erről elmondom, hogy miért fehér. Márton Zsidó Lajosnak küldik a Donhoz. Az a zsidó nem azt jelentette, hogy ő zsidó vallású, hanem ez volt a ragadvány neve. Érsek, Kisbera. Aha. Nem tudom, értitek-e? Tehát ez a ragadványnév volt, és a nádasdiak itthon húzzuk csak ki a zsidót, de nehogy baja legyen belőle. A gondoskodás. Itt van 2 vonal, az már a gondoskodás volt. És miért fehér? Márton néni az öreg otthonba halt meg pár éve. A Doni kivitele előtt Márton Lajossal házasodtak fél évvel előtte. Szerelem volt. Soha nem jött haza Márton Lajos, és Márton néni, ezt tudom, az öreg otthonban minden nap várta vissza. Bólogatni tetszik, akkor tetszik a történet. Itt jelzi a gyárigazgató Komár Gyula, Ferjencsik Sándorné a gyárigazgató felesége, hogy adunk 10 pengőt, gondoskodunk róla, ne aggódj, hogy ne aggódjanak kint. Ez egy különleges levél. Hát pont lemaradt a aláírása. Ádám László, a legnagyobb szalézi, aki nem felejtett el a borsod-nádasdi híveit, Vonga Sándornak írja Budapestről, hogy na mi van a nádasdiakkal is, Szkálosi bácsit elütötte a vonat, és sorra írja is, hogy aggódom értetek. Ez a leghíresebb szalézi, aki munkálkodott, Vonga Sándor túlélte a háborút egyébként. És jött a tél. A Európa 20. századi 2 leghidegebb telének köszönhetik Sztálinék, hogy megnyerték a háborút. 41-42. Pont ma néztem meg direkt, Budapesten a Doni áttörés napján -15 fok volt. Nem nálasan ez előfordul. De ott viszont -42. És látszatra fel vannak költözve, de ezek őszi kabátok. És látjuk azt a báránybőrbekecset? Nem az állam, hanem a feleség küldött itthonról, hogy legyen ruha. Egyébként raktárakban volt ruha, csak az áttörésnél felgyújtották, hogy ne kerüljön orosz kézre. Ezt nézzük, ezt a képet. Egri honvédek. Szemüvegben, báránybőrbekecsbe, kötött kesztyűbe, amit az asszonka csinált otthon. Hát ezen nem az látszik, hogy a magyar hadsereget nagyon felszerelték erre a háborúra. És akkor 43. január 12-én Urivnál, 14-én is ez érint minket, nádasdiakat, a Csúcsénél áttörtek az oroszok. És kartondobozból készített őrállásba várták őket a magyarok. Az én nagyapámon, Csontos Józsefen átment egy tank a Donkanyarban, csak a teste belesüllyedt a lánctalp, 2 lánctalp közé a hóba. A szomszédja látta, hogy átment rajta egy tank, hazament Nemesdikre, hazakeveredett, meghúzták a harangot, hogy Csontos József eltűnt, aztán 2 hónap múlva hazakeveredett. Jaj, a legfontosabbat kihagytam, hogy nem volt szabad oda menni. Ránk volt bízva a 200 000 emberre
egy 200 kilométeres szakasza a folyónak a védelmének. Ezt így szoktam a gyerekeknek lefordítani, hogy 200 kilométer az 200 000 méter. Vagyis minden méteren állt egy. De mögötte volt-e valaki? Senki. Papírvékony volt a vonalon. És tankokkal jöttek, és előlük csak menekülni lehetett. És a magyar katonatisztek egy része erőszakkal próbálta megállítani a menekülőket. Lóskai főhadnagynak, említsük meg a nevét, a miskolciak közül több tucatnyi magyart végeztetett ki dezertálás miatt. Ráadásul 12-én ért ki a váltás. Pont az áttörés napján tudták az oroszok, és aki ment ki harcolni, annak nem adtak fegyvert, mert odaadja majd neki az, aki ott van a Donnál. Így egyiknek se volt. És a magyarok menekülni kezdtek, hogy megtalálják az utakat, egy visszaemlékezésből idézek, a halott és megfagyott bajtársaikat beleszúrták a hóba, és annak a vonalában tudtak jönni vissza. A németek itt mutatták meg a testvéri szövetségesi arcukat, a magyarokat kizavarták a házakból, kizavarták a falvakból, a pusztában éjjeleztek, lerugdosták a magyar sebesülteket a teherautókról, nagyon csúnyán bántak a magyarokkal, csak csendben mondom, hogy még azért 2 évig hűen kitartottak mellettük egyesek. Na és akkor nézzük a doni áldozatokat. Boros Béla, mit jelent az, hogy eltűnt, és ezt tisztázzuk az elején? Megfagyott. Megy, megsebesül, nem bír tovább menni, leül, mondják, hogy ez ilyen csendes halál. Aki eltűnt, azt láttam még az előbb, de soha többé nem látom. Boros Béla, január 16. Boza Vence, január 19. Mind a kettő a tornajai zászlóaljban van. Boza Vence képe a múzeumból. Hátán, ha megfordítom, Boza Vence született ekkor és ekkor Borsod-Nádasdon, meghalt, zárójelbe, vagyis eltűnt Kondezóvó és Szabonyfaluk között a Donnál. Ennek a képnek a hátán ez van. Csuha Imre eltűnt január 18-án. Érsek Béla eltűnt február 10-én. Ki meddig tudott menekülni? Érsek Ernő a 20. vagy a 7. hírzászlóajnak a írnoka volt, január 28-án látták utoljára. Érsek János, hát ez egy fiatal fiú, mindjárt megmutatom az arcát, ő rájuk ráomlasztották az oroszok a bunkerüket. Ő az a kisfiú, mert ez kisfiú. A levél pedig Érsek Ernőé. Ének Ferenc, hát ilyen nevű ember nincs Borsod-Nádasdon. De ezt azt kell tudni, hogy a Cirill betűknél, ha csúnyán írt az írnok, az érseket nagyon lehetett, és ez a Laci bácsi édesapja. Érsek Laci bácsi, aki a magyar adatok szerint eltűnt a Donnál, de az orosz adatok szerint, Katonák a Gulágon című oldalon, 41. január 23-án Alekszandrovkánál fogságba esett, és 43. szeptember 12-ig élt a Vlagyimiri Juzsa tábornok a kórházában. Fél évig még élt. Megvan a tábori kórház, és ott van egy emlékmű a magyaroknak. Ott van Laci bácsinak az édesapja. Gyárfás István, ő belőle 2 is van. Egyébként Hamarcsicsó Dezső, egyik 16-án tűnt el, másik 23-án. Bielgorodnál most azt lövik az oroszok éppen. Azért szerencsétlen egy helyek ezek. Hát Jussi, akkor ezt tudod, hogy kié? Kis Gergely Ágoston, január 17-én Nyikolajevkánál. Eltűnt. Ezek vöröskeresztes értesítők. Hát lemaradt Kis Gergely Varga István neve fent, felső hangújban született, de Nádasdon lakott, és alul pedig Kovács Zoltán. Ennyi maradt belőle, és itt kérek is mindenkit, ha nehogy Isten valahol van még, hadd szkenneljen be, hogy legyen ez közkincs. Márton Lajos, akit a felesége évtizedeken át várt, és miért nem fehér a levél? Mert ugye ezt nem mondtam meg az előbb. Márton néni kérte, hogy temessék el vele a férje összes levelét. És eltemették. Nagy szerelem volt ez. Viszont ez nem fehér, mert ez az enyém. Az egyik padláson találtuk, és Dezső barátjának írja 43. január 7-én. A halála előtt 10 nappal az utolsó levél, hát ezt én a kezébe adtam a néninek az öreg otthonba. Szép pillanat volt.
ezt őrzöm, a többinek pedig megengedte a halála előtt, hogy lefénymásoljam, úgyhogy másolatban megvannak Márton Lajos levelei, de el van temetve vele. Murányi Emil 18-án tűnt el, Murányi István 16-án, Nyitrai Alfréd, a sisak 16-án. Ennyi levelet kapott, csak sajnálattal és se csítjük, hogy eltűnt, Márkinál. Panyák Vence, Rácz Péter, Bárdos Feri bácsi, aki itt lakott a mostani múzeumnak a helyén, Mártinénnek az apukájáról van szó, Rácz Mártáról van ugyanis szó, ő is eltűnt pont ott, ahol Érsek Vencel. Bratkó József, őről a most sikerült fényképet keresni, Bratkó Jenő csípőlövést kapott, hazahozták Nádasdra, és fél év múlva a vérmérgezésbe itthon halt meg, a telepen van eltemetve. Ő egyébként a ruhájából látszik, hogy gépkocsi vezető volt. Húha! Egy Érsek Vencel maradt le, fent, és Érsek Dezső látszik, egyik, másik Miskolcra vonult a 2-es számú. Mind a kettő eltűnt. Jakubcsák Károly, na hát Skapszky József Zoltánról ennyi maradt meg, az az egy csík. A 13-as gyalogezrednek a honlapján találtam meg, hogy eltűnt ő is. Vonga Dezső szintén eltűnt a telepről. Pelényi Gyula, ő van 3-szor a hősi emlékművön, mert fenn a telepen Pelcként szerepel, itt Pele és Pelc, ott pedig Pelényi. Tehát ő 3-szor szerepel, de egy személyről van szó. És nézzük csak, az oroszok is propaganda. A jobbról a 4. az a mosolygós fiú. Ott esett el a Donnál fogságba, Érsek Bertalan Borsod Nádasd. Írják az oroszok, hogy üdvözli a családot, jól van, álljatok át, magyarok. Érsek Bertalan a juzsai partizán táborban helyezkedett el, és vállalta a harcot a németek ellen. Ismerőse ez, hogy Szőnyi Márton. A Szőnyi út, ugye. Itt dobtak le 44 nyarán egy partizán csoportot, és Érsek Bertalant is le akarták dobni, de megbetegedett. Viszont valami nagyon jó volt a hírszerzésünk, mert tudtuk, hogy ki érkezik. Ejtőernyővel nem szállt le, majd a felszabadító, megszálló orosz csapatokkal bejön, és később határőr ezredesként fog leszerelni. Rengeteg újságcikk szól róla, háborús emlékeiről, akit érdekel, nagyon szívesen meg tudom mutatni. Gyárfás József baloldalt, mindkét lába hiányzik. Azt mondta Kati, volt a Kati az unoka, hogy ennek ellenére teljes életet élt. Szerette a blasemeccseket, szeretett gombázni, de ő volt, úgy nézzük baloldalt, ő volt az utolsó Borsod megyei Doni túlélő. Tamás mesélte, hogy amikor elment a kórházba, mindig mondta neki az orvos, hogy na bácsi, már csak 3-an vannak, na bácsi, már csak 2-en vannak. És amikor 90-es években ment, mondták, hogy na bácsi, maga az utolsó Doni a Miskolci kórházban. Most kaptam tőletek a egy kicsit homályos. Ő a Vámos József, aki az ujjait veszítette el. És akkor majd itt lesznek ezek, amik ki vannak, és akkor van itt pár ember, aki megismerheti saját magát, mert 10 éve mi már ezt megcsináljuk. És akkor sietek. Oroszország megengedte, hogy 2 helyen központi temetőt hozzanak létre a magyarok. Bolgyirevka, 8800 katona nyugszik itt, és Rudkino a Donpartján 50 000, jól tetszenek hallani, magyar pénzzel megengedték az oroszok, hogy csináljunk egy sírt. Ez azért érdekes kérdés, mert mondjuk meg őszintén, mi keresni valója van Budapest fővárosunknak a kellős közepén a szovjet felszabadítási emlékműnek? Minden normális helyen egy ilyen emlékmű egy temetőben van. És ezért kell otthagyni, hogy az ott maradhasson. Sajnos a nagy politika az nem túl szép és nem túl ízléses. Rajta vannak a nevek, több Borsod Nádasdy is rajta van, ha valaki Rudkinóba jár. 17 000 nevezett és 50 000 eltűnt. Nagyon fontos. Én remélem, hogy 2027-re ezt megoldjuk. Ez nagyon szép, és szép összefogás volt a 90-es években, de van rajta egy csomó név, aki nem ilyen néven élt. Valaki katona meghalt, de az apjának a neve van rajta. Mert most csak a doniakról beszéltem, itt meghalt máshol is más ember, ezt ne felejtsük el, hadifogoly táborban, külföldi fogságban.
Ezen az emlékműven 70 név van, mindjárt megmutatom, hogy mennyi a valóság, amit most 2023-ban Sági Tibor tud. Telepen ugyanez, és akkor nézzük a veszteséglistát. Második magyar hadsereg, és akkor ezek a hiteles adatok. 50 000 ember meghalt, 50 000 megsebesült, aki megsebesült, az nagyon ritka, hogy hazajutott, és 30 000 fogság, a fogságba esettek 90%-kal meghalt. Körülbelül 130 000 ember a veszteség. Borsod-Nádasdon egészen biztosan levetítettem itt 33 nevet, talán még 12-en azok. Miért? Egyszerűen nem tudom, például a Tatai András és Tatai Józsefet nyomozom hetek óta, az összes tatai családot már zaklatom, Zsúlyog Gyuriéktól kezdve, sejtem, hogy kik ők, de még a hivatal irattárában sincs semmi róluk. A közemlékezet felvéste a nevüket, de nem tudunk róluk semmit. Valószínűleg legalább egy 45 fő a Donnál esett el, de 12 emberről nem tudok semmit. Valószínűleg ott. Több tucatan megsebesültek, és hát mennyien vonultak be, nyitva hagytam. Nádasdon legalább 100-120 ember vonult be a Donhoz. És azért azt szorozzuk már be gyerekkel, feleséggel, nagyszülővel. Az emlékműven van 77 fő, és kérem nézzük csak, a valóságban 111 borsod-nádasdi hősi halott van. Már úgy értem, hogy a pendrágomon, és bizonyíthatóan nádasdi. Miért nem kerültek föl? Mert 40 év eltelt a háború után a szovjet szocializmus miatt, hogy nem lehetett felvésni a neveket. És van, akinek az apukája neve került. És mindig nem beszélünk a zsidókról, akik 55-en voltak, 8-an élték túl, és 17-en vannak az emlékműben. Most itt karácsonykor itt volt Amerikából, Houstonból, Rivi Shamir Kametski, így úgy mondom inkább, hogy Samir Jehudának az unokája, ő ide járt a nádasdi suliba, még ő tudott magyarul írni és olvasni, és egy nagyon kedves öreg bácsi volt, nemrég halt meg. És akkor a legvége. Azt hiszem, ezt megfogadhatjuk mindannyian, és el is mondom, nyugodj el már örök békességben, harcos útjainknak fáradt vándora, álmod a szabadság napsugaras álmát, mi fájdalmas hősünk, magyar katona, mert én azt mondom, hogy inkább áldozatok voltak, de hősök azért voltak, mert amikor a haza hívta őket, mentek és nem mérlegeltek. És az ő tragédiájuk pont az, hogy hittek a hazának. Majd a másik tragédia meg az lesz, amikor már jönnek az oroszok, és meg kellene védeni a hazát, de nem fog sikerülni. Az egy másik történet, legalább egy ilyen hosszú 1 óra, mint ez volt, és ezért elnézést kérek. De ennek ellenére köszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmét, és köszönöm, hogy itt tetszettek lenni. Nagyon szívesen válaszolok. Ja, és fontos, ha valakit kifelejtettem, az csak tudatlanságból és nem rossz indulatból fakad. Keveset tud, de már sokkal többet, mint mondjuk 3 éve. Nyílnak a levéltárak. Én meg azon leszek, hogy ezeket a levéltárakat feldolgozzuk, és a nádasdik számára közkincsét tegyük. Nagyon szépen köszönöm, hogy rám tetszettek szállni, rám szálltátok ezt az időt. Mi köszönjük! Köszönöm szépen még egyszer. És akkor majd, ha közeledik ez a neves évforduló, akkor megpróbálom még ilyeneket Vajdaváról. Rengeteg téma van, és mind fel van dolgozó, ők tudják, mert néha beteszem a pendrive-ot a tanórákon, ami éppen kapcsolódik, de a lakosság nagy része nem tudja. És ha már volt nekem egy ilyen dicső elődöm, akit úgy hívtak, hogy Nemcsik Pál, akkor egy picit próbáljuk már. Mikrofonba beszélj már, drága. Mikrofon. Akkor megpróbáljuk követni Nemcsik Pali bácsit, ha sikerül. Így És már bocsánatot kérek, Marika, mert volt egy másik verse is. Nem baj. Szégyellem magam. Nem, ez érdekesebb volt. Köszönöm szépen a te közreműködésedet és Laliéknak, Ambiéknak a segítséget, és hálás vagyok, hogy ti is eljöttetek. Remélem, egy kicsit többet tudunk már a világból, mondjuk 1 órával ezelőtt. Köszönöm szépen még egyszer. Köszönöm. Megkéretlenül, de szabadjon valamennyiünk nevében köszönetet mondani. Ezért a végtelen jelzőket nem is tudnék, azt hiszem, megfelelőt használni. Köszönjük a tudást, az emlékezés lehetőségét, a tisztelgést. Kíváncsian várjuk a következő alkalmat. Én azt gondolom, a mi közösségünk nevében mindenképpen, de talán minden jelenlévő nevében is lehet ezt elmondani. És kérdezném is egyúttal,
hogy szánod ezt? Milyen rendszerességgel? Nem tudom még, majd most meglátom, hogy tetszett, mert csak lesz vízhangja. Jövő héten is legyen. Szerintem az a csend az egyértelműen igazolható. Ez most téma volt, tehát aktualitása volt, és én azt éreztem, hogy valamiért ez az ország most nem akar ezzel foglalkozni. És nem értem az okát, nem látom át ennek a problémáját, hogy ez kit sért, és kinek a napi érdekei. Akkor szabad csak, hogy legalább 2 havonként Minimum szeretném. helye lehet, és ebben a 700 éves évfordulóban, ha bármi közös gondolat, együtt gondolkodás, Csak így mert lehet. szükség szerint Semmi másképpen. lenne, akkor mi továbbra is kívánjuk. Egyháznak, turistáknak, mindenkinek össze így van a kell nagy közösben. Ezt majd lassan Igen, megszervezik. igen, köszönjük. Köszönöm szépen.